A Bionet megalakulása óta a legnépszerűbb készítmény, mondhatnánk azt is, hogy a number one, a Bionet aktív balzsam, melynek fejlesztésénél elsődleges célunk az volt, hogy olyan termék kerüljön a munkatársak kezébe, amellyel a lehető legtöbb bőrprobléma orvosolható. Az azóta eltelt 14 év alatt visszaérkezett számos referencia, klinikai kísérleti eredmény azt mutatja, hogy a célt sikerült elérnünk. De miben is rejlik ennek a készítménynek a titka? Természetesen a benne lévő hatóanyagokról. Elsőként kell megemlítenem a legfontosabb hatóanyagot, az ökotermesztésből származó ginkgo biloba kivonatot. Mit kell tudnunk a ginkgóról? A ginkgóról elég annyit mondani, hogy ez a fa volt az, amely túlélte a hiroshimai atomtámadást, és ezért is hívják az élet fájának. A benne lévő aktív hatóanyagok stimulálják bőrünk immunrendszerét, intenzív sejtregeneráló, sejtgyógyító hatással rendelkeznek. Természetesen az aktív balzsam erősségét nem egyedül a ginkgo biztosítja. A készítményben lévő A-vitamin, E-vitamin és pantenol hatásosan veszik fel a versenyt a szabadgyökök támadásai ellen, intenzív hámosító, regeneráló tulajdonsággal rendelkeznek. Bőrünk egészségéhez elengedhetetlen feltétel lipidrendszerének, egészségének helyreállítása, fenntartása. Ebben nyújt segítséget az aktív balzsamban lévő speciális, hidegen préselt növényi olajkomplex, mely kukoricacsíra, len, ligetcépeolajból, valamint a körömvirág olajos kivonatából áll. Ezek együttesen intenzív gyulladást csökkentő, hámosító hatással rendelkeznek. Az aktív balzsamban természetesen egy tradicionális, évszázadok óta alkalmazott hatóanyag is megtalálható, és ez nem más, mint a méz. A mézet belsőleg nagyon sokféleképpen használjuk. Azonban azt elfelejtettük, hogy a szépségápolásban is évszázadokon keresztül használták. Erőteljes gyulladáscsökkentő és rengeteg tápanyaggal látja el szervezetünket, így a bőrünket is. A pozitív visszajelzések arra ösztönöztek minket, hogy az aktív balzsam hatását klinikai tesztekkel, kísérletekkel is bizonyítsuk. Erre a munkára dr. Molnár László, az orvostudományi kandidátusát kértük fel, aki 3 bőrgyógyászati kórkép esetében vizsgálta az aktív balzsam hatását. Ez a lábszárfekély, az acne conglobata és az atópiás dermatitis volt. Még, ahogy Molnár doktor mondta, még őt is meglepte az eredmény. Mindhárom bőrképben egyértelműen bizonyítható az aktív balzsam pozitív hatása. Lábszárfekélynél nagyon sokszor melléktünetként megjelenik a lábszár kiszáradása, sebesedése. Ennek kezelésében egyértelműen segített az aktív balzsam. Az acne conglobátánál a belsőleges kezelés hatására szintén egy erőteljes bőrszárazság lép fel. Az aktív balzsam ezen a bőrszárazságon pillanatok alatt tud segíteni. Aki már találkozott ekcémás gyermekkel, az tudja, hogy miről van szó. Milyen viszkető, égető fájdalmat állnak ki ezek a gyerekek. Természetesen a problémát belülről kezdik el kezelni, de a bőr állapotán minél előbb kell javítani ahhoz, hogy a kisgyermek nyugodtan tudjon aludni éjszaka, és napközben is megfelelően tudjon figyelni, például az iskolában. Ehhez tudom ajánlani az aktív balzsamot, ugyanis a klinikai tesztek bebizonyították, hogy már néhány napos kezelés után a vízkető, égető érzés csökken, rendszeres használatával a bőr állapota nagymértékben javítható. A klinikai vizsgálatok óta eltelt időszakban számos, a vizsgálat eredményét igazoló visszajelzést kaptunk, sőt jó néhány olyat is, amelyek arról számolnak be, hogy még több rétű felhasználási lehetősége is van az aktív balzsamnak. Így úgy gondolom, hogy bátran állíthatjuk, hogy a mai napig sem található még egy olyan készítmény, sokoldalú készítmény a kozmetikai piacon, mint a Bionet aktív balzsam.